Halló, igen, itt meg Vörösködi Kata, a logisztika tanszékről. Hol vagytok már? Ma van a logisztikai csapatbajnokság döntője. Azonnal gyertek az irodámba. Üdvözlök mindenkit a beszerzők csapat nevében. A Széchenyi István Egyetemen tanulunk harmadéves logisztikai mérnök és másodéves műszaki menedzser hallgatóként. Sziasztok, Varga Krisztina vagyok, 21 éves, és az én ötletem volt az, hogy induljunk ezen a csapatbajnokságon, úgyhogy a többiek ezért egy kicsit csapatkapitányként tekintenek rám. The Boss szorkány. Hi, my name is Horváth Dalma. Magyarul mond! Sziasztok, Horváth Dalma vagyok, műszaki menedzser szakos hallgató, és az angol tudásommal erősítem a csapatot. Sziasztok, Kancsal Kristóf vagyok, 22 éves, logisztikai mérnök. Ja, ez nem kell. A csapat egyetlen fiú tagja, és úgy gondolom, hogy ennyi lány mellé kell egy igazi férfi. Mintha bírnál velünk. Sziasztok, Szár Brigitta vagyok, 20 éves, na jó, 23. Részt vettem már egy logisztikai versenyen, és úgy gondolom, hogy ez a csapatunknak az előnyére válhat. Rekop Angéla vagyok, 22 éves, a többiek szerint én vagyok a csapat hangja, Mert bennem áll a szája. és a szíve. Ja, a jövő Győrben épül! No offense to you, don't waste your time.